Szabó elvtárs? Igen? Kérem, jöjjön velem. Ki maga? A miniszter elvtárs. Szeretné megismerni magát. Nagy rajogója. Nem érne rá ez holnap? A táskáját is hozza. Én nem mehetek? Én is vízipólós vagyok. Engem nem akar megismerni a miniszter elvtárs? Jöjjön, Szabó elvtárs. Patkányírtás. Zavargások voltak Lengyelországban, és ez ilyen úgy terjedt, mint a Pest is. De hogyha időben kiírtunk néhány patkányt, a többi visszakotródik a föld alá. Ez nem a minisztérium. Nem. Igen. Szabó Károly megérkezett. Szabó Karcsi. Nem is tudod, hogy mennyire örülök neked. Na. Nagy rajongód vagyok, ezt tudod, ülj le. Megkínálhatlak valamivel? Nem, köszönöm. Ugye már nézd, ott van igazi amerikai Coca-Cola. Kóstoltál már ilyet? Persze, hogy kóstoltál. Utazolt eleget, igaz? Ez csak nekünk ritkaság. Vagy... nézd, csak itt van igazi amerikai rágógumi. Na? Nyugodtan, vegyél belőle, Karcsi. De nem baj, ugye, hogyha Karcsinak szólítalak. De szólíts csak engem Feri bácsinak, jó? Nézd, ezek hozzá. Ez az a híres kabala óra, mi? Mondjál már valamit. Hát itt nem kell félni. Az ilyen embereket szeretjük, mint te. Kiváló sportoló vagy, gondoskodsz a családodról, előtted a jövő. Mit hallok én rólad? Hogy te rossz vendég volt a Moszkvában, megütöttél egy szovjet játékost. Ő kezdte. Sportszerűtlen ronda dolog volt, de visszaütötték, Karcsi. Utána az az incidens azzal a bíróval. Soha. Semmilyen körülmények között. Nézd a szemembe! Soha semmilyen körülmények között nem üthetünk meg szovjet elvtársat. Világos? És nem hergelhetjük a szovjet barátainkat olyasmiről, hogy Csezd meg Hruscsovot. Felfogtad végre? Azt is, hogy mi veszteni valóban neked is, kedves családodnak. Hogy hívják az öcsédet? Józsi, ugye?
elegettek. Kik? Kacsi! Szia, öcskös! Kimi mondta, hogy elvittek az álmosok? Megint beszéli a hülyeségeket. A miniszter akart gratulálni. Tibi szerint az ávó volt. Itt vagyok, nem? Nincs semmi baj. Karcsi, ébren vagy? Nem. Mélyen alszom, nem is hallok. Mén gondolkozom? Hogy miért nem hagysz aludni? Karcsi, be fog nőrodni egy árvaházba. Mi van? Ha titeket is elvisznek az ávósok. Honnan veszed ezt a hülyeséget? A suliban van egy lány, a Vera. Az ő szüleit is elvitték, hogy meg berakták az árvaházba. Nem fog elvinni senki. Se engem, se senki. Betszó. Itt a Szabad Európa Rádiója, a Szabad Magyarország hangja. Lengyelországban a tüntetők az élet és munkakörülmények javítását és a korábbi törvénytelenségek elítélését. Karcsi, mit akartak az ávósok? Azt akarták, hogy feküdj le a ruszkiknak. Nem tudom. Hát akkor mit akartak? Csak hogy ne üssünk vissza, ha az oroszok megütnek. És mivel fenyegettek, hogy elintéznek minket? Jó éjszakát, Tata. Karcsi, néha muszáj visszaütni akkor is, ha azt mondják, hogy nem szabad. Tüntetések törtek ki szerte az országban. Poznámban a tömeg az utcára vonul, gondolkát értek. Teljesen alaptalan. Bebizonyosodott, hogy az egész csak a hazug kapitalista propaganda cselszövése, hogy megzavarja a rendet és a nyugalmat. Lengyel kommunista testvéreink rendületlenül kiállnak a párt és a szovjet eszmény mellett. Ezekkel az alaptalan rágalmakkal a nép ellenségei megpróbálják fellazítani azt a szoros szeretnék köteléket. Szeretnék valamit mondani! A pártunk és a lengyel kommunista párt között. A Szegedi Egyetemről jöttem és szeretnék valamit mondani! A szegedi mepesztésre nekik hazudnak! Nem hagyjuk, hogy megzavarjanak minket! Lengyelországgal szolidaritást vállalunk! Hagyjanak! Szeretnék beszélni! Folytassa! Nem fogsz rátenni! Ez nincs semmi! Ezekkel az új hadd beszéljen! Halljuk! Engedjétek beszélni! Jó kutkor hallani a szegedi diákok üzenetét! Csönd legyen! Azonnal hagyják abba! Elég volt! Ennek következményeire! Hagyják! Átadom az út a szegedi diákok küldöttjének! Műegyetemisták! Magyarok! A szegedi MEFESZ üzenetét hozom! Nektek itt hazudnak! Lengyelországban igenis a szabadságért küzdenek! Alapítsátok meg ti is a helyi MEFESZ-t! És vállaljuk velük szolidaritást! Tegnap álltuk utoljára, mester. Két csajjal mentem a pályaudvarról. Kettő, egyre se tud mit kezdeni. Mi volt a miniszternél? Puszilt titeket. Bocsánat, mester. Hogy nézel ki, Tibi fiam? Karikás a szemem. Kinek a feleségét nyúltad le, Tibikém? Tiédet. Rám volt jó. Menj öltözni. Nekem igen. Ennyi megsevertek? Nem. Megkínált a kólával, meg rágóval. Ó, hogy rohadnál meg a komcsi kedvence. Engem szarrá vernek téged, meg babusgatnak. Ennyit a szocialista egyenlőségről. Ávósok voltak? Hárman, csak hogy sportszerű legyen a dolog.
Megvárták, amíg fölérek, aztán lerugdostak egész a földszintig. Tibi, ezek mindent tudnak rólunk. Arról, hogy miket domálunk, hogy mik vannak a bőröntjeinkben, még a családunkról is mindent. Ne szarjál be! Fontosak vagyunk nekik. Na, gyere, hozzunk össze egy numerát. Nem lehet, be kell mennem az egyetemre. Neked minek? Te nyugodtan hülye maradhatsz, akkor is kinyalják a hírességedet. Póló mindig lesz, nők is, többi meg kit érdekel. Muszáj! Az IMI intézi az indexemet. Most a Güzükét választod helyettem? Az IMI jó gyerek. Mire? Na, szevasz. Hé, lány!